Sziasztok, ez az easyrider.hu kínai e-bike-okkal foglalkozó YouTube csatornája. Én Csoni vagyok, ő pedig itt mögöttem az Eleglide legújabb mountain bike-ja, a Mopride 3. Erről lesz szó a mai videóban, először megmutatom nektek közelebbről, elmondom, hogy mit kell tudni erről a bringáról. Aztán megyünk a végén egy szokásos tesztkört, ahol le fogom csekkolni a valódi hatótávját ennek a bringának, úgyhogy mindenképpen tartsatok velem, érdemes. Szóval mit kapunk az Eleglide Mopride 3-mal? Egy 250 wattos, 48 voltos agymotort, ami nyilván nem egy versenyfenevad, de városban és könnyebb terepen bőven elég ahhoz, hogy ne izzadj le már az első dombnál. A motorhoz társul egy 576 wattórás akku, amit 6 óra alatt tudsz teljesen feltölteni, és elvileg akár 120 km-t is elgurulhatsz vele, persze csak ha nem húzott padlón a rásegítést, és nem viszel magaddal 2 hétre való kaját. Tök egyszerű lepattintani a vázról, csak bedugsz egy kulcsot, elforgatod, és így szépen kihúzod magad felé, ez egyébként a legjobb megoldás, amivel eddig találkoztam. A váltásról egy Shimano 7 sebességes rendszer gondoskodik, ami ugyan nem egy Tour de France szint, de teszi a dolgát, könnyen, gyorsan, csendben, ahogy szeretjük. Elől egy 80 mm rugóutas, lockoutos teleszkópot találhatsz, pattoghatsz vele, mint a popcorn, vagy ha sima útra mész, akkor le is zárhatod. És ami ritka ebben az árkategóriában, hidraulikus tárcsafékek, amik nem csak lassítanak, hanem meg is állítanak. Ez különösen fontos, ha lejtőn gurulsz, vagy 25-nél hirtelen jön egy gyalogos az ebrán. A kijelző egy 2,6 szoros LCD, mutat mindent, amit kell, sebesség, rásegítés mértéke, töltöttség, odométer, tripméter, max és átlagsebesség. A gombok ide alulra kerültek, ami elsőre picit nekem fura, de hamar megszoktam. És ami a legjobb, mindez egy masszív, de nem túl nehéz alumínium vázban, ami 120 kg terhet tud cipelni, 165 és 200 cm közötti embereknek is kényelmes, és mindezek mellett látványnak sem utolsó, sötétkék színű, sárga Eleglide feliratokkal. Az akku szépen bele van integrálva a vázba, a kábelmenedzsmentet is megoldotta végre a gyártó, a kábelek a vázban futnak elrejtve. Van egy ledes lámpánk elől, ami a vezérlőről kapcsolható, a hátsó sajnos azonban nem oda, egy elemet kell raknunk és kézzel lehet bekapcsolni. De akkor a sok pozitívum mellett jöjjön egy-két dolog, ami nem tetszett. A vezérlő ebbe a műanyag dobozba került, ami nem túl szép, de a váz kialakítása miatt ezt a kompromisszumot meg kellett kötni. A markolat kényelmetlen, aztán ezek a kicsi műanyag pedálok sem túl jók, a nyerek sem, ami hosszú távon nem kényelmes, és csomagtartót és sárvédőket sem kapunk ezért az árért. Na, pattanjunk fel a bringára és nézzük meg, milyen érzés valójában a Mopride 3-mal kerékpározni. Első tekerésnél rögtön feltűnik, hogy a motor indulása finom, nincs rántás, nincs késlekedés, csak szépen rásegít, mintha valaki diszkréten hátba tolna. És ahogy felkapcsolod a rásegítést 2-esre, majd 3-asra, egyre jobban érezni, hogy dolgozik alattad a rendszer. De nem erőlködik, inkább olyan, mintha egy jól beállított tempomat lenne a lábadban. A rásegítés fokozatai jól elkülönülnek, egyes inkább csak ilyen lusta napokra való, de 4-es és 5-ös fokozatban már tényleg érzed, hogy húz. A gyári beállítás szerint 25 km/h-nál elvágja ezt a rásegítést, mert ez az EU szabály, de a kompjúterben ez 32-ig feloldható. Nyilván ilyenkor ez már nem elektromos kerékpárnak, hanem segédmotor kerékpárnak minősül, tehát óvatosan, hogyha esetleg így használod a kerékpárt. Egyébként utólag gázkart is lehet felrakni a bringára, ami szintén mopeddé teszi, vagy segédmotor kerékpárra, ha így jobban tetszik. Ami nagyon tetszett a Mopride 3-ban is, egyébként már a Mopride 2-ben is, azok a 29 szoros kerekek, és a vastag gumik, amik nagyon sokat tompítanak az úton, akár földútra mész, akár városba csapatsz, nem rázza szét a gerincedet, sőt simán átmegy a kisebb kátyukon, patkákon is gond nélkül. A
teleszkóp is jó partner ebben egyébként, jól rugózik, ha kell, és ha sima úton vagy mozdulattal le tud zárni, ilyenkor nem veszik el az energiát a rugózásban, úgyhogy ez egy praktikus, ha gyorsabban mennél például egy egyenes úton. Kanyarodásnál a geometria kellemesen stabil, nem ideges a bringa, de mégis könnyen irányítható, kis sebességnél sem billeg, nagyobb tempónál pedig még szépen tartja az ívet. A fékeknél pedig tényleg meg kell állni egy pillanatra. Hidraulikus tárcsafék ebben az árkategóriában az szerintem maxi respect. Erősek, jól adagolhatók, nem harapnak túl hirtelen, de ha kell, megállítanak egyből. És az összkép egy könnyű, kényelmes és meglepően jó érzésű e-bike. Egy olyan bringa, amit nem akar többet mutatni, mint ami, de amit tud, az tényleg jól csinálja. Előttem egy Duoc C29-es, a 750 wattos motorjával, én pedig a Mopride 3-mal megyek mögötte, megnézzük, hogy ez az emelkedő mennyire jön be neki. Összehasonlításképpen azért az egy Duoc, simán fel, mindenféle erőködés nélkül. M3 meg így, ahogy látjátok. 28-al megyek, 27. Kicsit kell dolgozni, de nem okoz neki problémát, ahogy látom. Gond nélkül veszi az akadályt. Aha. Ja, jó, tök jó. Erős. És akkor jöjjön a hatótáv teszt, amit kicsivel több mint 3 óra alatt teljesítettem. Ezért ebben a videóban ezt majd felgyorsítva látjátok, de leírásba beraktam a linket, ahol a teljes videót meg tudjátok nézni, akit ez érdekel. A tesztet 2 nap alatt csináltam meg a nyáron, mert az első nap rámesteledett, és a felvétel miatt nem akartam a sötétben bringázni, ezért másnapot folytattam, ahol az előző este abba hagytam, ez természetesen nem befolyásolta a teszt végeredményét. Ahogy látni fogjátok, megpróbáltam minél változatosabb terepen tesztelni, volt az országút, földút, erdélyút, és egy kis emelkedő is, ami miatt itt most lelassítottam egy kicsit a videót, majd később el fogom mondani, hogy miért fontos. A jobb felső sarokban láthatjátok az Eleglide appot, és egy térképet felváltva, ahol látszik a pillanatnyi sebesség, a megtett távolság, valamint hogy mennyi szufla van még az aksiban. Az akku pillanatnyi töltöttsége a bal alsó sarokban is látható, a bal felsőben pedig a megtett távolság kilométerben. A hátralévő akku kapacitást egyébként a kerékpár vezérlője számolja ki a pillanatnyi fogyasztás alapján, és ezt százalékban mutatja az applikáció, de erről azt kell tudni, hogy ez egy ilyen hozzávetőleges érték, nem feltétlenül pontos, majd később kitérek erre, hogy miért. Szóval ezt ne vegyétek alapul, ha elmentek egy hosszabb túrára, és mondjuk 50%-nál azt gondolnátok, hogy jó, hát akkor még fele kapacitás hátra van, mert ez korán sincs így. A Mopride 3 esetében például ez úgy alakult, hogy az applikáció az első 20 km megtétele után még mindig 100%-ot mutatott, és aztán kezdett el csökkenni, majd ilyen 45-50 km megtétele után elég gyorsan elkezdett fogyni. Ennek a bringának ugye 5 sebességfokozata van, és ebben a tesztben én többnyire 4-esben meg 5-ösben hajtottam, és 25 km/órára állítottam be a max sebességet, ettől csak egy országúti szakaszon tértem el, ahol felraktam 32 km-re, és a gázkart is elég sokszor használtam, szóval nem fogtam vissza a paripát, extrém módon meghajtottam, de nyilván, ha ezt nem teszem, csak úgy itt bicózgattam volna, akkor sokkal messzebbre elmegyek. Mert ugye a hatótáv az rengeteg dolgoktól függ, ilyen például a hőmérséklet, télen a hideg miatt nagyon vissza tud esni a hatótáv, pont úgy, mint egy elektromos autó esetében. Aztán erősen függ attól, hogy mekkora terhet kell cipelni az e-bike-nak. Nyilván egy túlsúlyos ember alatt nem fog olyan messze elmenni, mint egy pehelysúlyú versenyző esetében. Számít a szél is, meg a terepviszonyok, az emelkedőkön többet dolgozik a motor,
Az alapból 250 wattos teljesítmény ilyenkor simán fel tud pörögni 6-700 wattra is, ami eszegeti az akkumulátort ugye elég rendesen. És persze a rásegítés fokozatától is nagyban függ, kisebb sebességfokozatokban az adott végsebesség miatt kevesebb energia fogy, mint a nagyobbakban. A teszt alatt feldobtam egy gázkart is a bringára, mert ugye amikor egy gázkart használsz, akkor sokkal hamarabb elfogy a szufla, mint ha pedáloznál, tehát ez is befolyásolja a végeredményt, de ez volt a cél, hogy mindenféle körülmények között használjam a Mopride 3-at ezen a teszten. És a teszt elején, amikor 20 km-ig 100%-ot mutatott, akkor tényleg azt hittem, hogy jó, hát ki fogok menni ezzel a világból, de aztán 40 km megtétele után rohamosan elkezdett fogyni, és a végén 66 km-t sikerült megtenni vele, ami szerintem egy 300 000 forint körüli bringáton nagyon-nagyon jó kis szám, szóval elégedett voltam a nap végén. És ha szeretnétek vásárolni egy Mopride 3-at, akkor nincs más dolgotok, mint felmenni az eleglite.hu-ra, ott a főoldalon lesz egy banner, klikk a részletekre, ha esetleg nincs ott, akkor a kerékpárok menüpontban megtaláljátok a Mopride 3-at. Klikk, aztán van itt fönt egy kuponkód, ezt ki kell másolni, csak rá kell kattintani, utána jöhet a megveszem gomb, ez átdob a geekbuying.com-ra, ami most már magyar nyelvű. Itt a vásárlás most gombot kell megnyomni, majd ezután kitölteni a szállítási címet, ha esetleg nem vagytok bejelentkezve, vagy nincs még regisztrációtok. Ha van, akkor az itt automatikusan ki fog töltődni. Ott a kuponkód helyére be kell illeszteni a kimásolt kódot, így levonódik a végösszegből az ár is. Videókészítésének pillanatában 302 000 forint körül alakul, majd meg kell nyomni a rendelés leadása gombot, és a végén bankkártyával vagy PayPal-lal ki lehet fizetni. Ez volt tehát a Mopride 3 teszt. Ha tetszett a videó, akkor léci nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra további tartalmakért. Köszönöm, hogy velem voltatok. Sziasztok!